Abból kifolyólag, hogy a holisztika, tehát a komplex megközelítési mód, illetve a létezés művészetének tana még nem alapműveltségek itt a Földön, az ember nem képes arra, hogy meglássa, megértse, illetve megélje magát a létezést a komplexitásában, teljességében. És arra sem képes, hogy saját multidimenzionális és jelenleg emberi lényét ebben a fantasztikus energetikai háttérben elhelyezze. Ezáltal tulajdonképpen a kollektív világunk egy hatalmas, zajos, kaotikus terápia centrummá vált. Ebben a centrumban a mozgató rugók egyfelől ugye a meg nem értés, meg nem látás hiánya nevezhetjük tudatlanságnak is, a másik oldalról pedig az erre épülő siker, illetve profitorientáltság. A fókusz az szinte mindig a torzulásokból fakadó tüneteken és tünetegyütteseken van, illetve azon, hogy tudjuk ezeket eliminálni és eltüntetni. Az ok-okozati összefüggésekkel kevésbé foglalkozunk. Ha valami oknál fogva mégis meglátjuk azt, hogy miből kifolyólag kerültünk oda, ahol vagyunk, akkor is kézzel-lábbal mindig a megnyilvánuláson, tehát már a okozaton próbálunk változtatni, és nem az okon. Az okkal futkozunk tovább, és elcsodálkozunk azon, hogy újra és újra megtapasztaljuk ugyanazt. Ezek lehetnek akár az emberi lényünkön belül a biológiai tünetek, tünetegyüttesek, akár az érzelmi vagy értelmi aspektusunkban megnyilvánuló tünetek, tünetegyüttesek, akár a környezetünkben, vagy körülöttünk megnyilvánuló világunknak az aspektusai, jelentőségei, illetve jelenetei, teljesen mindegy. Mindennel ugyanúgy bánunk, mivel nem tudjuk valójában, hogy hogy kellene, vagy hogy tudnánk máshogy bánni. Éppen ezért nagy szükség van arra, hogy maga a létezés művészetének tana az mindenki számára hozzáférhető legyen. És itt nagyon jól tudom, hogy az utóbbi pár évben rengeteg helyről van információdömping arra vonatkozólag, amikről én beszéltem, tehát magáról a létezés működéséről, az emberi lényünk működéséről, és mindenről is. Egyetlen egy dolog viszont nem változott. Tehát szabadon hozzáférhetünk sok mindenhez, viszont egy dologra nem fektettünk hangsúlyt, és az pedig a gyermekeink, illetve fiataljaink oktatása, szocializációja. Tehát maga a létezés művészetének tana be kell, hogy kerüljön a közoktatásba. És mindenképpen hozzáférhetővé kell tennünk a gyermekeink és fiataljaink számára. Mert ha megnézzük, akkor az, ami ma a közoktatásban tananyag, az köszönő viszonyban sincs azzal, ami a gyermekeinknek fontos impulzus és információ ahhoz, hogy életképesek legyenek. Éppen ellenkezőleg. Erről majd a következő videómban fogok részletesebben beszélni.